Tegye fel a jobb kezét az, aki kész van. Kész vagytok? Másikban! Gyí! Az nem látom már ide lő, bazd meg! Elrák lőjél, bazd meg! Mondom. Hogy néznek? Hú, de fasz a pálika tartó van itt valami. Tű! Egész eddig a földet vettem. Csirke! Hova a többiek, bazd? Látok kettőt. Ott fekszik. De nem itt szemből. Mindenki beásta magát. Nem, ott a tényleg is van. Jó van. Bejáraton lehetem látni. Ez nem fáj? Még kicsit kellene. nyomkodod, akkor lehet. Most még nem. Nem bukol akartam menni. Ne túl, de hogy is. A bordán fáj. Hol, mutasd? Megvoltál? Vikike! Hogy a Már is fenébe? kiugrottál? Én ez a pityeszka! Pityeszka! Azért még egyet hátban lehetne, nem? Agyonálló háború lett, Kempen mindenki, mint állat. De bazd meg, ha gyertek már, milyen dolog ez? Mindenki ott fekszik a Így van. helyén. Rohan! Faszom, nektek is szó lesz. Jézusom, töröm. A sör, a Ja. sör! Bazd meg! Miattatok Lelőttétek a sört! Picsába! Ne hátra Itt fussatok! folyik a vérünk lefelé! Ó, basz meg. Rád ment? Rád. Rád, úgy. Ez én voltam. Igen, tovább a kölyökkel. Halló. Bocsánat. Közvetítsetek. Picsába, ott folyik a vérünk, bazd meg, tényleg itt filmezel. Kiborult a sör, ezek meg kempelnek. Mindenki taktikusan visszavonul. Megkérni a maradékot. Toblerone egy Darth Vader. De ez nem olyan izgi. Hú, rábasztunk, hallod? Rábasztunk időt az oldal. Valakit agyonütöttünk. Egyen kevesebb. Nem volt itt senki egyébként, de akár agyon is ütelett volna valakit. Még egy zavar szerintem ez a maszk, nem? Alig láttam. Sört lejtetted. Mi ennyi? Hol talált el? Nem, hát itt valahol. Az még éppen benne van, gyere vissza. Gyorsan lőjél még párat bele. Az határ. Max, hogyha itt benn. Vállon belül. Jó, hogy válasz még nem. Persze, ne hülyéskedjél. Bóckodsz itt el, fésű gyerek. Faszom. Inkább gyere, húzd vissza, micsodánkat. Tovább engedlek a párbajba. Valaki visszarakja a védelmünket? Ne lőtt Ne erre, ide lője, ne bassz! lőj erre. Na jó, ennyi? Ez ki? Ez a her. Bazza, nem esett ki az első 10 másodpercben. Viszi magával a falat. És megoldás. Nem inked, Bazza, bazd! nem inkább. Hülye vagy! Észlelőjé!
Ennyi. Megint a fröccsen, nem igaz, nem tudjátok ezt betartani? Várj. A kurva életbe. Igen, ez a tisztán. Két cigány. Senki nem halt meg, bazd. De leghülyesége az ordítás. Nem? De ez kéz. Kifogytam, bazd. De Ja. tedd vissza azért De akkor fejedet. legalább improvizáljál, bazd meg. Csinálsz egy bim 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 bim. Fejed, tedd vissza! Persze. Pere! Pere! Húzd vissza a fejed! Jó, várjál, visszamegyek oda. Most mi van? Jobbba se balosba? Figyelj, ott. Ne ide, bazd meg, ne ide. Most már mindegy, mellelő. Benne van egy kis föld a csövezbe. Mi? Nézzél bele és lőj egyet. Lőj egyet. Tudj ki jött. Ott a pakó, figyeld. Na kis szvat. Szegény pityesz. Ennyi. Húzd vissza a bukódat, Pere! Lepisállak. Ennyi? Kölcsön történt. Nála van Hát kettő. én mondtam neki, csak azért. Kecskén is van kettő. Gyere nyuszi fiú. Azok annyira vállon lőttek. Eljövök ide, belőlem. Itt putkos valamelyik, bazd meg, nem tudom, mert ezt is menjek. Csináld meg a lejáró. Egy pillanat.